Örvendez most velem, kegyes gyülekezet. Lelki nagy örömre emelt fel szívedet. De miért fognál nagy bánat elmédet? Miért folytanád meg lelki örömödet? Örömnek napja ez, ha jól meggondolod. Lelked állapotját szerivel vizsgálod. Jól meghányjad, vessed bátor állapotod. Hogy már virrattál, jónak találod. Most örülhetsz méltán, Jézus Krisztus nyája, mert te vagy Sionnak kegyes szűz leánya. Eljött már te hozzád világ messiása, ő a te jegyesed, Istennek egy fia. Nem örülnél-e hát eljövetelének? Nem fognád-e kezét szép szerelmesednek? Hogy ölelnéd-e meg tiszta szerelmének? Hogy lennél részese gazdag kegyelmének? Most kell, ha valaha ennek jelét adnod. Noha kell mindenkor erről gondolkoznod. Karácsony napja te magad is jól tudod. Emlékeztet erre, eljött messiásod. Te is ezért mostan, ezen örömödből, keresztjén szent sereg kiáll a szit körül. Haj messiásodnak eljöveteléről, proféták szavának teljesedéséről. Nevetséget tőlünk itt senki ne várjon. Ha ki azért jött is, elméje forduljon. Messiásról tőlünk most minden tanuljon, róla beszélünk igen világosan. Gyengeségünk ebben, ha mi fogyatkozást szerez, ti tőletek várunk megbocsátást. A dologhoz ím fogunk mind gyárást, adjon az Úr néktek figyelmes hallgatást. Egy szűz leányzó, zsidók közül származék, Mária névvel hivattatik. E szent szűztől születtetik, maga férfit itt nem ismertetik. Semmi gonosz vélekedés nélkül, szül fiat, fájdalmon kívül. Híven Istent, világurát, bűnösöknek megváltóját. E szűz pedig szülés után marad olyan, mint volt. Ez kisgyermek pedig len igaz ember, Isten leszen. Ez az, kiről szó hallatik, égből ez ige zengedezik. Ihon az én szerelmesem, minden ember erre nézzen. Ettől féljen és hallgasson, hogy ő vele örülhessen. Ez kevéssé szegénységben uralkodik majd az földszínén. Azután nagy fényességben bírálkodik fenn az égben. Ez, kit született gyermeknek, szép szűzméhe gyümölcsinek, ez lészen igaz emberség, megfoghatatlan istenség. Istállóba helyeztetik, kis posztóba takartatik, szép szűztől feltáratik. Ez világért majd elárultatik. Nyiss ajtót, jó gazda! Légy jó, víg örömmel, forgolódj serényen, légy jó készülettel. Mert királyok érkeztek házadhoz ezennel, József és Mária a kisdett gyermekkel. Adjon Isten jó estét, kívánatos jó szerencsét, hogy boldogítsa házad népét, hogy szerethess sok jövevényt. Honnan valók vagytok? Császár űfelsége parancsolatjából kellett nekünk elindulni az útra. Mit akartok tehát? Ím azért jöttünk most hozzátok, hogy bennünket megszánjatok, nyugodalmas helyt adjatok. Kérünk, légy hozzánk irgalmas, mint hogy az idő ártalmas. Fogadj be meleg házadba, hogy hadd melegedjünk meg abban. Jaj! Kinek hínak benneteket? Engemet hínak Józsefnek, Mária nevű hitvesének, de könyörgök kegyelmednek, adj szállást így hidegvetteknek. Én bizony nem adok, mert én juhász vagyok. Uram, híre nélkül senkit nem bíztatok. Majd az akó felé én is kiballagok, hogy az juhot meg ne egyék az farkasok. Ha szállást nem adnak, ím vannak istállók, hiszen én magam is csak azokban hálok. Kénytelenek vagyunk véle, menjünk az istállók fele,
Íma szalmával tele, magunkat abban tegyük le. Dicsőség légyen mennyben az Istennek, békesség pedig földi embereknek. Mennyből most jövök, új hírt jövendölök. Ne féljetek hát tőlem, ó pásztorok, sőt, szavamra megvidámodjatok. Mert ma küldetett, ki régen ígértetett, megváltó Jézus Betlehemben született. Menjetek hát gyorsan, és ez lesz a jele, megtaláljátok jászolban fekve egy öreg embert és egy szüzet véle, ökröt, szamarat, reája lehelve. Hely, hely! Jó társak, hol vagytok? Kik a jánynál vigyáztok? Halljátok szavaim, kedves, jó barátim! Az előbb egy angyalt láték, kitől új hírt hallék. Azt mondta, született néktek üdvösségtek. Ej, pajtás, mit mondasz? Talán csak bólogatsz. Jobb, ragd meg a tüzet, süss meg egy gyújtcímpet. Dicsőség légyen mennyben az Istennek, békesség pedig földi embereknek. Hallod ezt, Jankó? Angyali ének szó. Hallom, kedves pajtás, hogy szód igazmondás. Menjünk hát, siessünk, új királyt hirdessünk. Imádjuk szívünkkel, tiszteljük lelkünkkel. Fújjunk szép nótákat síppal, fúrójával. Vigyél, Gyurkó, egy sajtot, te, Jankó, egy juhot, én viszek galambot. Pásztorok, menjünk el, hamar siessünk el. Ím angyalok jelentik, hogy Messiás születik. Ne késünk, siessünk, fáradtságot érette ne sajnáljunk. Talán még az éjjel meg is találjuk. Íme már nincs messzi, fényesség jelenti. Betlehem határában, rongyos istállócskában, jászolban, posztóban, bé vagyon takarva a rongyocskába, bé vagyon takarva a rongyocskába. Ím szegény defázik, könnyeitől ázik, mert nincs meleg dunyhája, sem cifra nyoszójája. A hímes jó párna, barmok szája melegítő kályhája, ökörszamár lehellete ruhája. Mit adjunk már néki, ajándékul vinni, hogy kedvet találhassunk, szívesen imádhassuk. Egy bárány, mint arany, ilyen szegény pásztoroktól elég lesz, talán még az aranynál is többet tesz. Nézd, Jankó, Amott városnál nagy fényesség leszáll. Ez lesz ez a hely, mit adja a jelentett. Menjünk be, nézzük meg. Ha ő az, köszöntsük meg. Csorga pásztorok, minden Betlehemben, csordát őriznek éjjel a mezőben. Hol fekszik Jézus, mondd meg a jászolba, kit betakartál most a napújába. Isten titeket hozott uratokhoz, de nem szólhatok mostan szent fiamhoz. Mert ő alúszik, pólyában nyugoszik, hideg jászolban színen vágyadozik. Nem fekszik ágyban, sem friss palotában, hanem jászolban, romlott istállóban. Serkentsd fel Jézust, szent fiadat nékünk, mert angyaloktól hozzája küldettünk.
Serkeny fel, fiam, pásztorok eljöttek, szent angyalittól, kik hozzád küldettek. Üdvözlégy Jézus, pásztorok pásztora, mennynek és földnek, teremtő szent úra. Ha nem utálsz meg, te szolgáid vagyunk, és azért jöttünk, hogy téged imádjunk. Kérünk tégedet, mint üdvözítőnket, bűnünk értelme, bűsz előled minket. Mária, te is könyörög érettünk, hogy ez világból boldogul kimenjünk. Dicséret néked, örök Atya Isten, kicsind egy Jézus és Szentlélek Isten. Örömmel visszatérjünk, siessünk, nyájunkhoz közelítsünk. Akit régen óhajtottunk, kívántunk, szemeinkkel megláttuk. Hála, minden mondja, örömmel kiáltsa, mert született minékünk kisdedünk, kit jászolban tisztelünk. Aludj jó magzatom, édes kis Jézusom, aludj, aludj. Ágyad a jászolban, a kemény szénában, aludj, aludj. Aludj, jó ágyat én, te néked vetettem, aludj, aludj. Neked készítettem, én kincsem, gyermekem, aludj, aludj. Három királyok napját, országunk egy istápját, dicsérjük énekekkel, vigadozó versekkel, szép jelen, szép csillag, szép napunk támad. Herodes őt üldözi, a bölcsek megtisztelik, aranytömjén mirhával, az ív imádásával, szép jelen, szép csillag, szép napunk támad. Sába, Arábia, Perzsia királyok, kiknek vagyok én most égből követjük, hozzátok jönnek, íme meglátjátok, született messiást vélök imádjátok. Azért házatokat kitisztogassátok, szakács, kulcsár, kukta, jól forgolódjatok, az elfáradtaknak híven szolgáljatok, úgy nézzen a kisded Jézus jutalmatok. Szerencsés napokat, mi te fölségednek, kívánunk Istentől a te személyednek. Ki vagy nagy király a zsidó nemzetségnek, halljad meg kérését mi jövevényeknek. Új király született most a mi érettünk, kinek csillagától ide vezettettünk. Azért fáradtsággal te hozzád betértünk, hogy hol született? Mutatnád meg nékünk, mert mi buzgó szívvel kívánjuk azt látni, mint mennyei királyt becsülni és imádni, arannyal, tömjénnel, mirhával tisztelni, és úgy ismét viszont hazánkba megtérni. Kedves királyim, szép köszöntéseteket, tőletek jó szívvel veszem mindezeket. Szolgálni kívánok halván kéréseteket, tessék nyugosztalni fáradt testeteket. Én nékem még eddig semmi olyasméről nem adatott ugyan az új király felől, hogy született volna mostan véletlenül, ki engem kidulna királyi székemből. De mindazonáltal kérlek, jó királyok, oly jó akaratot hozzám mutassatok, keressétek ti föl, s ha föltaláljátok, azonnal innékem, híremmé adjátok. Hogy veletek elmenvén én is meglássam, leborulván őt most szívből imádhassam,
kincses tárházamból ajándékozhassam, hív szolgálatomat, még kimutathassam. Igenis, elmegyünk, és majd fölkeressük. Fölkutatván, néked mindjárt hírül tesszük. Bocsánatot most felségettől kérünk, szép, jó akaratod, mindjárt köszönjük. Békességgel, jó szerencsével járjatok, jó királyok! Má! Én vagyok kegyetlen Heródes királytok! Mégis, hogy új király született? Mondjátok! Talán alattomban megkoronáztátok. De fölkeresem, valóban tudjátok! Föllobbant a vérem immár tagjaimban, reszketnek inaim szörnyű haragomban, vérontást kívánok bosszú állásomban. De megvívom véle, higgye meg valóban! Hogyha nem tudhatom születése helyét, mindössze járatom Betlehemnek földjét. Ahol találhatom kis dedek seregét, mind koncra vágatom ártatlanok testét. Azért sietséggel, szolgát, gyorsasággal, Betlem tartományát irgalmatlansággal, fussátok helyeit nagy bosszankodással, fessétek a földet szörnyű vérontással. Ahol kis dedeket midőn találjátok, sírását anyjuknak meg ne hallgassátok. Bölcsőjükből őket mind kirángassátok, és ott koncról koncra földaraboljátok. Tudjad azt, jó király, hogy hívségünkben áll vérünk kiontásáig melletted fölkelni, és bosszúdat állani életünknek fogytáig. Más királyt helyetted bizonnyal elhiggyed, nem kívánunk értedig. Nagyobb elhitelre, akár bagolyhitre, majd előtted esküszünk. Hol van zsidók királya, mert megjelent csillaga, Betlehembe találják, kis Jézust körülállják, szép jelen, szép csillag, szép napunk támad. Királyok ajándékát, aranyat, tömjét, mirhát, vigyünk mi is urunknak, ártatlan Jézusunknak, szép jelen, szép csillag, szép napunk támad. Kérjük a szép szűzanyát, kérje értünk szent fiát, hogy bennünket megtartson, ellenségünk ne ártson, szép jelen, szép csillag, szép napunk támad. Üdvözlégy, ó, régtől fölkelt napunk! Üdvözlégy, újonnan született királyunk! Íme te éretted, hazámból fáradtunk, azért most mindnyájan elejbét borulunk. Én, Gáspár, mint hatalmasnak, aranyat adok uramnak, ajándékul királyomnak. Engedj meg, kérlek, szolgádnak. Én menyhért tömjénnel áldom, kis Jézust uramnak mondom. Noha szegénységét látom, mégis istenségét vallom. Én Boldizsár mirhát hoztam, melyben hittem és vallottam, hogy Isten emberré lett. Tudtam, s kenettel bizonyítottam. Alázatossággal, ó, kisded Jézusunk, már elkövetkezünk, mert hosszú az utunk. Kérünk buzgó szívvel, emlékezzél rólunk, légyen-e világból boldog kimúlásunk. Sába, Arábia, Perzsia királyok, egy kevéssé kérlek megállapodjatok, hogy szerencsés légyen visszautaztástok, általam az Isten mit kíván, halljátok. Gonosz Heródeshez vissza ne térjetek, hanem hazátokban más úton menjetek, mert ölni kívánja, ki lett üdvösségtek, ezért erre gyorsan én vélem jöjjetek. Most örüljön vígan egész kereszténység. Távol legyen tőlünk minden kedvetlenség, mert megszületett Jézus. Üdvözülésünknek oka, semmi helye nincs rettegéseinknek.
eltávozott a homály, nincs semmit, sötétség, a poklot is által jár ez mai fényesség. Egy szóval, az ég alatt nincsen semmi állat, ami dedicsérné az Istennek fiát. Úgy, mint aki apjának igaz képe lévén, hasonló az angyalokhoz, mindenekben lévén. Mennyből értünk alájönni, emberré érettünk, nem általlott lenni. Amen.